Ahogy azt a plugin első részében is mondtam, ez az a része a stúdiónak, ahol nem szabad spórolnunk. Vagy egy komolyabb monitorpárt kell beszereznünk, vagy egy átlagos nagyobb fejhallgatóval kell dolgoznunk. Az ideális természetesen, mint hogyha van mind a kettő otthon, ugyanis a zenénk nem ugyanúgy fog szólni a monitorokon és a fejhallgatón. A kettővel egymás hibáit lehet ellenőrizni. Ha egy zenével elkészültünk, és jól szól a monitorokon, érdemes meghallgatni fejhallgatón is, például ellenőrizni a sztereóteret, vagy a hangerő arányokat. Amelyik zene jól szól fejhallgatón, egyáltalán nem biztos, hogy jól szól a monitorokon, és ez fordítva is igaz. Ez az ideális felállás, azonban, hogyha erre nincsen keretünk, akkor egy olcsóbb monitorral, aminek hozzászokunk a hangzásához, kiegészítve azt egy komolyabb fejhallgatóval meglepően jó hangzást tudunk elérni. Ha stúdió munkához szeretnénk fejhallgatót vásárolni, akkor el kell felejtenünk az elektronikai boltokban kapható hi-fi füleseket, illetve a DJ fülesek sem igazán alkalmasak erre a munkára. A hi-fi füleseket olyan frekvencia kiemeléssel készítik, melyek miatt minden zene és minden film szinte tökéletesen szól bennük, illetve a DJ fülesekben olyan mély és magas frekvencia kiemeléseket csinálnak, hogy a klubokban könnyebben lehessen velük keverni. Na most ez stúdió munkánál nagyon csalóka lehet. Ezen kívül a DJ fejhallgatók átka még, hogy zártak, ez hosszú stúdió munkánál nagyon fárasztó lehet a fülnek. A zárt füles annyit tesz, hogy nem szűrődik be a külvilág zaja, illetve a nyitott és félig nyitott füleseknél valamennyi környezeti zaj azért bejön. Amit személyesen ajánlok, az a Sennheiser HD580-as vagy HD600-as. A klasszikusnak mondható AKG 240 MK2-es, valamint a szintén stúdió standard Sony MDR 7506-os, illetve a Beyer Dynamic DT770-es. Természetesen el kell menni kipróbálni minél több fajtát, és fülünkre, valamint ízlésünkre hagyatkozva kiválasztani a számunkra a legkedvesebbet. Fejhallgató vásárlása esetén néhány fontos technikai adattal találkozhatunk. Az első ilyen adat a hangnyomás, azaz, hogy adott jelszintre milyen hangerőt képes produkálni. Minél magasabb ez az érték decibelben vagy dB-ben mérve, annál kisebb erősítővel szükséges meghajtani. Szintén ehhez kapcsolódik a maximális terhelhetőség, mely azt mutatja, hogy mekkora nyomást képes a fülhallgatónk elviselni. Ezen felül van még az impedancia, mely leegyszerűsítve annyit mutat meg, hogy mekkora a fejhallgató váltakozó áramú ellenállása. Mielőtt túlságosan azonban belemérnénk ennek a fizikájába, elég ha annyit jegyzünk meg, hogy kevés kivételtől eltekintve minél kevesebb az impedancia, annál érzékenyebb a fejhallgatónk ugyanazzal az erősítéssel hallgatva. Továbbá találkozhatunk a frekvencia tartománnyal, mely általában a fejhallgatóknál 20 Hz és 20 kHz között mozog. A most elhangzott technikai paraméterek alapján azonban nem vásárolhatunk fülest, nem szabad ezekre hagyatkoznunk, ugyancsak el kell mondanom, hogy érdemes, sőt szinte kötelező elmenni és meghallgatni a füleseket ugyanazon a rendszeren egymás mellé téve. A monitor hangfalaknak alapvetően kettő fajtájuk van, a passzívak és az aktívak. Az aktívak jóval drágábbak, mint a passzív hangfalak, azonban azok már beépített erősítővel rendelkeznek, azaz nem kell őket külső erősítővel meghajtani. Annyi előnyük van ezeknek a hangfalaknak, hogy a beépített erősítő szinte biztosan passzol a hangfalakhoz. A hangfalakat most 3 csoportra fogom felosztani. Mivel Home Studio Basics sorozatról van szó, ezért az otthon használatos és otthonra bőven elegendő hangfalakat fogom csoportokra bontani.
A legelső kategória, amit most nevezünk Home Studio alap kategóriának, a 100 000 forint per párig halad. Ez a kategória az, ami a legkevésbé hülyen adja vissza azt, amit hallanunk kell, azonban teljesen kezdő szinten, a tanulás fázisában tökéletesen jók lehetnek. Ebben a sávban ajánlani tudom a KRK Rocket 5-öst, vagy a Mackie MR5 MK2-est. A következő kategóriát hívjuk Home Studio középkategóriának, mely 300 000 forintig bezárólag tart. Gyártótól függően ezek a hangfalak már egy félprofi setupban bőven megállják a helyüket, de viszont még számos kompromisszumot kell kötnünk. Ebben a kategóriában érdemes meghallgatnunk a Dynaudio, KRK és Adam hangfalakat, sőt az Event is ígéretes versenyző ebben a mezőnyben. A harmadik kategória pedig legyen a Home Studio kategória csúcsa, azaz az 500 000 forint és afölötti hangfalak. Itt már kis csúsztatással és enyhe túlzással azt állíthatjuk, hogy a profi stúdiók hangminőségét tudjuk produkálni az otthoni stúdiónkban. Az ebben a kategóriában szereplő monitorokat már műszerként használhatjuk, azaz nyugodt szívvel és füllel rájuk bízhatjuk magunkat. Ennek a kategóriának az egyik kiemelkedő darabja a Genelec 8040A, melyhez már szubláda sem okvetlen szükséges. Felmerülhet most a kérdés bennünk, hogy a Fater hi-fi hangfalai miért nem jók erre a munkára. Ugyanúgy megszólalnak, nem? Hát nem. Ugyanazt tudom elmondani, mint a hi-fi füleseknél. Olyan frekvencia kiemelésekkel készítik a hi-fi hangfalakat, hogy bármit jó legyen rajtuk hallgatni, kellemes legyen rajta hallgatni. A stúdiómonitorok ezzel ellentétben pedig precízek és nagyon pontosan adják vissza azt, amit hallanunk kell. Nem adnak hozzá és nem is vesznek el a hangból semmit. Ebből azokból kifolyólag egy több milliós rendszeren nem annyira kellemes zenét hallgatni hosszú távon. A közeltéri monitorok méretétől és a hely adottságaitól függően körülbelül 1 méter távolságra kell ülnünk a monitoroktól. A két monitor közötti távolság pedig körülbelül annyinak kell lennie, amilyen távolságra mi ülünk a monitortól. Ezt úgy tudjuk könnyen elképzelni, hogy egy egyenlő szárú háromszöget alakítunk ki, és úgy helyezzük el a három sarkába a két monitort és magunkat. Azért kell ilyen közel ülnünk a hangfalakhoz, hogy a zene, amit hallgatunk, közvetlenül a fülünkbe jusson. Amit itt még meg kell említenem, hogy ajánlott a hangfalak magas sugárzóinak egy magasságban lenni a fülünkkel. Egy új hangfalszett vásárlás esetén ne csodálkozzunk, hogyha még mindig nem tudjuk elérni a kívánt hangzást. A legprofibb cuccok hangjához is hozzá kell szoknunk. Rengeteg zenehallgatással és sok-sok óra kitartó gyakorlással a rosszabb hangcuccokon is bitangjó zenéket, bitangjó hangzású zenéket fogunk tudni írni, és rá fogunk jönni egy idő után arra, hogy igazából nem is a technika az, ami jó hangzásúvá teszi a zenét, hanem a tapasztalatunk, a kitartásunk és a tudásunk. Amikor hangfalat vagy fejhallgatót választunk, vigyünk magunkkal minél több olyan zenét, amit többször hallottunk már, mint a nevünket, és nagyon jól ismerjük, hogy szól jól. Hallgassunk meg minél több hangfalon, hangrendszeren, fejhallgatón, és végül az ízlésünk és a fülünk döntsön. Pár praktikus tanácsot adnék még ennek a résznek a végén. Hogyha csak arra van lehetőségünk, hogy DJ fejhallgatón, azaz zárt fejhallgatón dolgozzunk, akkor óránként legalább 10 perc szünetet engedjünk a fülünknek, hogy pihenjen, hogy ne fáradjon el olyan gyorsan. Hogyha monitorpáron és nyitott fejhallgatón dolgozunk, akkor is érdemes óránként 5 percet pihentetni a fülünket, hogy a fáradékonyságát ellensúlyozni tudjuk. Sokkal precízebben, sokkal pontosabban, sokkal hosszabb ideig fogunk tudni akkor dolgozni, hogyha elhagyjuk azt a nagyon rossz zenész szokást, hogy 5 percenként egyre feljebb tekerjük a hangerőt, mert egyre halkabbnak halljuk. Ez azért van, mert az adott hangszintet
megszokja a fülünk, és kényszeresen tekerünk a hangerőn. Hogyha erről leszakunk, akkor, ahogy említettem, egyre tovább és egyre kényelmesebben fogunk tudni dolgozni. A mai részben elhangzott terméket szinte kivétel nélkül ki tudjátok próbálni a Heatspace stúdiótechnikai bolt budapesti üzletében, erről több információt a www.heatspace.hu oldalon találhattok. Illetve, ha bármilyen kérdésetek felmerül a ma elhangzottakkal kapcsolatban, azt kérlek írjátok meg nekem a plugin@soundhead.hu címre, és amint lehet válaszolok. Sziasztok!